Sziasztok! Zsuzsi vagyok Hurgadáról. Jöttem nektek egy újabb videóval, mégpedig, hogy milyen lesz időjárás télen Egyiptomban. Ugye ez elég gyakori kérdés ilyenkor, mire lehet számítani. Ami biztos, hogy nem igazi nyár. Tehát arra nem, hogy kanikula van, lehet, mert például most a napokban is nagyon jó idő van. Én is most már mindjárt lemegy a nap, még pólóba vagyok. Ma ilyen 26 fok körül volt, holnap után 28, viszont ez napokban lemegy 22-re, tehát elég változó, de igazából ami a leglényegesebb a szél. Tehát a hőmérséklet befolyásol legjobban, tehát ha mondjuk van 20 fok, de áll a levegő, akkor az nagyon-nagyon meleg érzed 30-nak, ha pedig 26 fok van például, és erősen fúj a szél, az nem kellemes. Jó? Tehát igazából a szelet kell igazán nézni, nem a hőmérsékletet, de ezt úgy kb. Egy héttel előtte lehet látni, de szélvédett helyen biztos, hogy abszolút jó lesz. Felhő az ritkán van, tehát azzal nem feltétlenül kell számolni, és ha már valaki nagyon kíváncsi a hőmérsékletre, akkor nappal ilyen 20-28 között szokott lenni, éjjel pedig 6-16 között, tehát ez ugye teljesen változó, de nyugodtan lehet bármilyen programra menni, ugye ilyenkor a kulturális legideálisabb, a sivatag is szuper, este egy kicsit hűvös van, főleg ha fúj a szél, de nyugodtan lehet menni tengerre is, mert a víz az jó. Jelenleg ilyen 23,5 fok körül van, most így január elején, és delfinen legalább kevesebb a hajó, tehát azért az óriási előny, illetve ha szigetes nézzük, akkor pedig jól el lehet lenni a szigeten, meg hát egy hajókirándulás mindig élmény. Úgyhogy várunk benneteket szeretettel, sziasztok, szép napot!